Néhány héttel ezelőtt adták át Tiszabecsnél a Tisza túrtározót. A 36 milliárd forintból megépült rendszer nem csak az árvíz elleni védekezés segíti, hanem a szatmári és beregi térség vízpótlásában is nagy szerepe lesz a jövőben. A következő évek legnagyobb kihívását azonban az adja, hogy a vízhiány a nyírségben is megszűnjön. Erről tanácskoztak a megyeházán az első alkalommal megrendezett Tisza menti vízpótlás elnevezésű konferencián. A keleti és déli irányban is tervezzük a vízpótlás megvalósítását, hiszen az elmúlt év nyara, illetve az elmúlt nyár rávilágított arra bennünket, hogy milyen komoly problémával állunk szembe. A nyírség az ország egyik legszárazabb területe. Ennek fő oka, hogy az elmúlt évtizedekben szinte teljesen megszűnt a térség víz-visszatartó képessége. Már elkezdődött egy tervezési folyamat, amely ezt a problémát orvosolja. Magas területekről van szó, és ezeknek a területeknek megszűnt a víz visszatartó képessége egyrészt, másrészt pedig rengeteg vízhasználat van rajta, akár öntözés, akár ipari vízhasználatokra igen nagy az igény, elmondhatjuk, hogy meghaladja a készleteket. Úgyhogy nekünk most az a feladatunk, hogy ezeket a készleteket bővítsük, illetve rehabilitáljuk, tehát vizet vezessünk a nyírségi hátságra és a hajdúsági hátságra is, annak érdekében, hogy ezt a többletvízhozamot biztosítani tudjuk, és az igényeket kielégítsük. A kormány évek óta azon dolgozik, hogy csökkenjen Magyarország káros anyag kibocsátása, ezáltal hatékonyabban tudjon reagálni a klímaváltozás hatásaira. Deli Daniella klímapolitikáért felelős helyettes államtitkár arról beszélt, a 2020-ban elindított második nemzeti éghajlatváltozási stratégia is ezeket a célokat szolgálja. Nagyszabású faültetési programot indítottunk, aminek az a célja, hogy 2030-ra az ország erdővel borított területét 27%-ra növeljük. Az elmúlt egy-másfél évben így több mint 1 millió új fát ültettünk el. Jelentős forrásokat fektetünk a megújuló energia elterjedésébe. 2030-ig megharcorozzuk a napelemes kapacitásainkat a 2020-as szinthez képest. Ezzel igen jól haladunk, jelenleg már 2 paks atomerőműnyi napelemes kapacitás áll rendelkezésre hazánkban. A közlekedési szektor kibocsátásainak csökkentésére elindítottuk a zöld busz programot, amely a helyi közösségi közlekedés környezetbaráttá alakítását célozza, hiszen a magyarországi üvegházhatású gázkibocsátás 1/5-ért a közlekedési szektor, ezen belül 98%-ban a közúti közlekedés felel. A helyettes államtitkár hozzátette, a kormány a következő években 36 milliárd forinttal támogatja az elektromos meghajtású buszok beszerzéseit, a végső cél pedig a teljes klímasemlegesség elérése 2050-ig.